Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szexárd. www.s+cstudio.hu. A forróság áldozatai, a szívbetegeket különösen megviseli a meleg. Hamarosan kezdődik az iskola, Pakson számos módon segítik a rászorulókat. Börtön vár rá, úgy megverte édesanyját egy tornai férfi, hogy ki kellett venni a lépét. Munkaerőhiány, kevés a dolgozó, ezért könnyít a kormány a nyugdíjasok foglalkoztatásán. A Tornatáj televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Jelentősen megnövekedett a forgalom a Balassa János Kórház kardiológiai osztályán. Az elmúlt napok forró időjárása megterhelte a keringési rendellenességgel élők mindennapjait, a várható lehűlés pedig a szívbetegek egy másik csoportjának, az infarktuson átesettek vagy veszélyeztetettek számára hoz majd nehézséget. Én magam is itt találkozom egész fiatal családokkal, aggódó gyerekekkel, akik jönnek a szüleiket látogatni, úgyhogy nagyon nem lehet más mondani, hogy ez efelől nagyon biztonságban lennének a fiatalabbak is, és hát ez köszönhető a sok halmozott betegségnek, rizikofaktornak, meg ennek a nagyon-nagyon betegeskedő lakosságnak. Bencsúr Béla, a Balassa János Kórház főorvosa arról beszél, jelentősen megnövekedett osztályán a meleg hatására keringési problémával küzdők száma. A hetek óta tartó meleg nem csak az időseket viseli meg. A baj azokkal a betegséghajlamokkal élőkkel is megtörténhet, akik még akkor szerint nem kéne, hogy szívbetegek legyenek. Inkább arányaiban tudom azt mondani, hogy most az osztályos beteganyagnak körülbelül a fele szokott szívelégtelen lenni, ez most legalább a háromnegyede a szívelégtelenek közül kerül ki. Tehát, hogyha mondjuk 10 szívelégtelen beteg egész évben stabilan van, abból ez az időszak háromnál biztos fölborítja ezt az egyensúlyt, és de nagyon nehéz visszakapaszkodni újra a stabilitásra. Sokan várják már a meleg elmúltát, de a rossz hír az, ha ez bekövetkezik, akkor a szívproblémások egy másik csoportja kerül veszélybe. Hirtelen hőmérséklet változások, főleg amikor ilyen 10-15, akár 20 fokot is csökken, az sokkal inkább a ritmuszavarokat provokálja, meg az infarktus. Tehát azok a érelmeszesedéses, megrepedni kész plakkok, amiket időzített bombaként szoktam az emberek koszorú erében elképzelni, vagy látványossá, vagy szemléletessé tenni, azok ilyenkor tudnak megrepedni. Bencsúr doktor azt mondja, fokozott odafigyelésre van szükség ebben az időben, hiszen erre a trópusi jellegű időjárásra sok esetben nincs felkészülve a szervezete az embereknek. 5 helyen dőlt meg a Dunán, a valaha mért legalacsonyabb vízállás rekordja az elmúlt egy napban, közölte az országos műszaki irányító törzs. Dunaújvárosban, Dunaföldváron, Pakson, Domboriban és Baján dőlt meg a rekord, utóbbinál a péntek reggel mért 48 cm-es vízállás, az elmúlt 30 év Baján mért legalacsonyabb augusztusi vízállásainak átlagértékénél is másfél méterrel alacsonyabb. A legfrissebb meteorológiai előrejelzések szerint pénteken és szombaton a Duna meghatározó vízgyűjtőin számottevő mennyiségű csapadék, összesen mintegy 35-45 mm várható, emiatt Nagybajcsnál például 2 méteres vízszintemelkedés is lehet. Pakson több módon segíti az iskolakezdést az önkormányzat, a családok különböző támogatási módok között válogathatnak, helyzetüktől függően minden rászoruló megtalálja a számára megfelelő segítséget az atomvárosban. Ahogy a korábbi években, idén is több módon támogatja a paksi önkormányzat a családokat a beiskolázás idején. A kedvezményes diákbérlet már évtizedek óta él 80%-át térítik vissza. A felzárkóztatási ösztöndíja roma származású általános és középiskolásoknak nyújt támogatást. Abban az esetben jár ez a támogatási forma, hogyha a tanulmányi eredményük legalább közepes szintű, és igazolatlan mulasztásuk nincsen. Az összeg a tanulmányi eredménytől függően 3 és 8 ezer forint között van havonta. Nem kifejezetten az iskoláztatáshoz kapcsolódó támogatási forma a rendkívüli települési támogatás, de ilyenkor többen szokták ezt igényelni. Ez egyszeri pénzbeli vagy természetbeni juttatás, melyet évente maximum háromszor vehetnek igénybe a jogosult családok.
A rendszeres gyermekvédelmi támogatása nagyon alacsony jövedelműeknek jár, gyermekenként 6000 vagy 6500 forint értékű Erzsébet utalvány formájában. Az iskolások számára a szünidei ingyenes étkeztetést is lehet igényelni, nem csak a nyári szünetre, hanem az évközi szünetekre is kérhető. Pakson helyi specialitás a rendszeres nevelési segély, mellyel főként az étkezési térítési díjhoz járul hozzá az önkormányzat. Ez a támogatás akkor jár a családoknak, hogyha a gyermek ugye oktatási nevelési intézménybe jár, és nem kap államilag finanszírozott ingyenes étkezést az intézményében. Ezt a támogatást közvetlenül az intézménynek utalja az önkormányzat. A kérelmek benyújtása szeptemberben lesz aktuális, melyhez a hivatal humánosztály szociális csoportjánál lehet nyomtatványt kérni Pakson. Úgy megverte a fia, hogy több bordája eltörött és ki kellett vennie a lépét egy tolnai 66 éves asszonynak. A férfiban az váltott ki erős indulatokat, hogy édesanyja nem kelt fel vacsorát készíteni, amikor ő ittasan éjjel hazaért. A 30 éves helyi férfi részegen rendszeresen összeveszett édesanyjával, és nem először fordult elő, hogy bántalmazta őt. Tettért 2-től 8 évig terjedő börtönt kaphat. Ez az a ház, ahol majdnem tragédiába torkolt egy családi veszekedés egy héttel ezelőtt. A 67 éves Lovász Istvánné azt mondja, aludt, amikor erősen ittas fia hazaért éjjel és megtámadta. Hazajött, ugye akart vacsorázni, vagy mit tudom én, valamit enni, hát de éjfélkor én föl nem keltem, mert én aludtam. És fölkeltett, és ahogy fölkeltem, valószínű, hát ittas volt, és azt csinált, hogy fogta magát, Nike cipő volt rajta, jó vastag, és megrugott, ott megrugott, két rugást adott, eltört a bordám, a két bordám meg állítólag meg a lépem lett oda. Nem először fordult elő, hogy a 30 éves alkalmi munkákból élő férfi bántalmazta édesanyját. Legtöbbször a pénzen vesztek össze, mondják az utcában lakók, akik többször hallották, ahogy a családtagok perlekednek egymással. Horváth Melinda fia révén ismeri a középkorú elkövetőt. Azt mondja, nem gondolta volna róla, hogy ilyenre képes. Azt azonban tudta, hogy a fiú nem betette meg az italt. És a gyerekeim is meglepődtek, hogy az Isten egy illemtudó fiatal ember, hogy most ezt az ital váltottak ki, az tudja, hogy benne volt. A rendőrök a férfit elfogták, előállították, majd gyanúsítottként hallgatták ki. Ezt követően őrizetbe vették és előterjesztést tettek letartóztatására. A Tolna megyei rendőrfőkapitányság bűnügyi osztálya folytat büntető eljárást életveszélyt okozó testi sértett büntet elkövetésének megalapozott gyanúja miatt egy tolnai férfivel szemben. A férfi tettért 2-től 8 évig terjedő börtönt kaphat. Az egyre égetőbb munkaerőhiány ösztönözte arra a kormányt, hogy adókedvezménnyel tegye vonzóbbá a nyugdíj melletti munkavégzést. Januártól mindössze a 15%-os SZJ-át vonják le a nyugdíjas munkavállaló béréből, és gördülékenyebbé teszik számukra a munkavégzést. A Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara elnöke szerint ez meghozhatja a várva várt áttörést, és több nyugdíjas tér majd vissza a munkavilágába. Nagy a forgalom a szekszárdi piacon szerdánként. Az eladók közül sokan nyugdíjukat egészítik ki a terményekért kapott összeggel vagy éppen eladói fizetésükkel. Magyarországon azonban nem jellemző a nyugdíjasok foglalkoztatása, kevesen akarnak és tudnak 40-50 év után újra dolgozni. Egyes statisztikák 80 ezerre, más felmérések 50 ezerre teszik a dolgozó nyugdíjasok számát. Ez igen csekély szám ahhoz képest, hogy 1.450.000 nyugdíjas van ma Magyarországon. A nagy munkaerőhiány azonban arra késztette a kormányt, hogy ezen változtasson, fogalmaz Fisel Sándor, a Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara elnöke. Január 1-től várható, és szerintem az nagyon sokat segít, hogy csak 15%-os SZJ-t kell majd fizetni, járulékokat nem, ez azt jelenti, hogy érdemes lesz nyugdíj mellett dolgozni, és azt is lehetne mondani, sokkal jobban lesz érdemes nyugdíj mellett dolgozni, mintha nyugdíjszövetkezetben mennék, mert ugye ott meg egy 30%-os befizetési kötelezettség, vagy levonási kötelezettség van. A nyáron ráadásul egy másik könnyítés is életbe lépett. Ha az idősek tovább szeretnének dolgozni, nem kell megszakítaniuk a munkaviszonyukat július 1-től. Sokan fognak visszatérni és dolgozni,
főleg a hát kell beszélni, a munkaképes korúak. Ez a 60-tól 75-ig maximum. De hát azt is látni kell, hogy van egy egészségügyi határ, ami fölött már igencsak már nehéz foglalkoztatni a bizonyos szakmákba. Szolgáltatás, kereskedelem, informatika. Ezek azok a területek, ahol nagy a munkaerőhiány, és ahol a leginkább szükség lenne a nyugdíjas dolgozókra. Szakemberek szerint azonban az alacsony iskolai végzettséggel és alacsony jövedelemmel rendelkező nyugdíjasok vállalnak ismét állást, többségükben fizikai munkát. Ám a dolgozni akaró és tudó nyugdíjasok többsége már most is dolgozik, így nagy kérdés, hogy valójában mennyien élnek majd a lehetőséggel. Harmadik esztendeje szervez a Szekszárdi Babits Nyugdíjas Klub dalos találkozót a megyében működő időskorúakat összefogó szervezetek számára. Az idei fellépésre 18 énekkar jelentkezett. Liba, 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 apró pici liba, minek is lennék már én el a lakziba. A szervező Szekszárdi Babits Nyugdíjas Klub énekkara, mint házigazda nyitotta meg a megyék különböző pontjairól érkező nyugdíjas klubok dalos találkozóját. Az idei esztendőben 18 énekkar nyújtotta be jelentkezését, így több mint 150 szép korú állt színpadra. A nyugdíjasok örülnek annak, elsősorban magukat, de a nyugdíjas társaikat is, a megyében lévő nyugdíjasokat is szórakoztatni tudják, és valami szinten össze is mérik a jártasságukat az éneklésbe, és nem utolsó sorban a fiataloknak szeretnénk példát mutatni a hagyományok megőrzésébe. A találkozó megnyitójában Ácsezső Szekszárd polgármestere arról szólt, mennyire fontos, hogy az idősek célt találjanak maguknak, és ebben ez a dalos találkozó kiemelkedő helyen van. Szekszárd polgármesterének véleménye szerint a város sokat köszönhet az idős szervezeteknek, hiszen ők egyfajta kontrollként működnek a döntés előkészítésben. Fontos az, hogy meghallgassuk azokat a javaslatokat, véleményeket, mert erről is szól egyébként a nyugdíjasoknak a napi munkája, hogy elmondják a kritikáikat, megfogalmazzák javaslataikat, hiszen a bölcsesség az a korra jön, és én nagyon oda szoktam figyelni, hogy ezeket a véleményeket meghallgassuk, és a jövőbeni fejlesztési elképzelésekben meg is jelenítsük majd. A megyei nyugdíjasok találkozóját harmadik esztendeje szervezi meg a Szekszárdi Babits Nyugdíjas Klub. Regionális híreinkkel folytatjuk a híradót. Hajóra fel! 1 milliómodik utasát köszöntötte a Balatoni Hajózási ZRT. Hollywoodi sztár is Pécsre látogat, nemzetközi filmfesztivál lesz a városban. Koncertek, fáklyás felvonulás és hagyományőrző bemutatók Zrínyi Maraton Szigetváron. Idén korábban köszönthették az 1 milliómodik komp utast a Balatonon. A Balatoni Hajózási ZRT egy 100 000 forint értékű ajándékkártyát ajánlott fel a szerencsés családnak, amelyet hajózásra használhatnak fel. Nem csak a komp népszerül magyar tengeren, hiszen az élményhajók utasforgalma 20, amíg a menetrend szerinti hajók utasforgalma 1%-kal nőtt a tavalyi szezonhoz képest. Már délelőtt nagy volt a forgalom a Szántódi révben. Egymás után érkeztek az utasok, volt, aki autóval, amíg más kerékpárral, valaki csak gyalogosan. Jó az idő is, vakáció van, szabadság van, úgyhogy gondoltuk, hogy próbáljuk. A mai napon értük el az utasszámban az 1 milliómodik utas. Imár hagyományosan a Balaton közepén köszöntötték az 1 milliómodik komputast csütörtökön délelőtt. A szerencsés család Egerből érkezett a magyar tengerhez. Évente szoktunk járni a Balatonhoz, minden évben kompozunk is, átjövünk Tihanyba, van, amikor többször is a nyaralás alatt, de évente csak egyszer járunk erre. A Balatoni Hajózási ZRT egy 100 000 forint értékű utazási kártyát adott át a család részére, amelyet nem csak a kompon, hanem az élmény és menetrend szerinti hajózásban is felhasználhatnak. Ez pedig már a Balatonföldvári kikötő. A főszezonban a sétahajók mellett a menetrend szerinti járatok is nagyon népszerűek. Ugye a vízszeretet az megvan bennünk, kíváncsi voltam, hogy milyen. Nagyon nagy élmény volt nézni a sok vitorlást, nagyon-nagyon jó volt. Az idő is minden nekünk kedvez. 21 kikötőből 15 útvonalon szállítják az utasokat. Nagyon szeretem a hajózást.
Klassz a kilátás. Tavaly 1,1 millió utast szállított a hajózási társaság a Balatonon. Kollár József vezérigazgató elmondta, ez a szám idén még több is lehet. A révüzletág esetében mintegy 10%-os növekedésről beszélhetünk, mind a kerékpárok, mind a személygépkocsik, mind pedig a személyek számát illetően. Személyhajózás esetében a menetrendi hajózásnál minimális a növekedés, köszönhetően egyébként valószínűleg ennek a huzamos kánikulának. Itt egy 1%-os növekedésről beszélhetünk, viszont nagyon szépen látszik, hogy a kánikulai nappalokat követően az esti programhajókra, bulihajóra jóval többen kíváncsiak. A társaság egyébként nem emelte a szolgáltatások árát a tavalyihoz képest. A Mad Max filmek sztárjával, Vernon Bellsszel is találkozhatunk Pécs utcáin szeptember elején. Először rendeznek nemzetközi filmfesztivált a városban, melyre óriási számban több mint 3000-en neveztek filmjükkel a világ számos országából. A Hét Domb Nemzetközi Filmfesztivál szeptember 3-ától egy héten át tart majd Pécset. Pécset rendezik a Komlói Hét Domb Filmfesztivál nemzetközi társrendezvényét. A seregszemlére 3067 alkotást neveztek a világ 106 országából. Mozikban, éttermekben és kávézókban is lesznek filmbemutatók. A versenyfilmek mellett fontosnak tartják a megmérettetésen kívüli alkotások vetítéseit is, hangsúlyozta a fesztivál elnöke. Egy olyan fesztivált szerettünk volna létrehozni mindenképpen, ahol a filmipart és a filmiparhoz köthető szórakoztatóipart kicsit közelebb tudjuk vinni a mindennapi emberekhez. Úgyhogy 6 különböző helyszínen lesznek filmkávézók, és ezekben a filmkávézóban rendes hollywoodi filmeknek a vetítése fog menni, tehát nem a versenyfilmeket vetítjük ott. Az előválogatást és az előzsűrizést követően 41 film került a fesztivál döntőjébe. A zsűri magyar és nemzetközi filmes szakemberekből áll. Az ítészek között George Ovasvili grúz filmrendező, Robert Dornham osztrák származású hollywoodi rendező, forgatókönyvíró is helyet kapott. A zsűri elnöke a Kossuth és Balázs Béla díjas operatőr Ragályi Elemér. Nagyon nehéz, mert hosszú éveken keresztül készül egy film a gondolat megszületésétől egészen odáig, hogy a vászorra is a néző elé kerül, sok pénzbe kerül, sok energiát fekteknek be, és ezek fölött kell ítéletet mondani. Hoppál Péter, az Országgyűlés Kulturális Bizottságának alelnöke a fesztivál sajtótájékoztatóján hangsúlyozta, Pécs megfelelő város a fesztivál helyszínének. Itt már létrejöttek irodalmi találkozások, létrejöttek számos alkalommal zenei nagy fesztiválok. Azt hiszem, hogy itt az ideje, hogy valóban a filmes szakma is belakja Pécs városát, azért is, mert egyébként a legnagyobb kárpát-medencei professzionális színházi fesztiválnak is jó helyszíne Pécs. A Hét Domb Filmfesztiválon 25 külföldi kisjátékfilm, 11 nagyjátékfilm és 5 dokumentumfilm verseng a legjobb rendező, férfi és női főszereplő címekért, valamint a zsűri külön díjáért. Autóversenyzős, háborús és taktikai, a többi között ilyen témakörű játékokat is kipróbálhattak az érdeklődők Siófokon. A Play IT Show már 7. éve járja az országot és viszi el a gamer közösségekhez a legújabb videójátékokat, PC és konzoleszközöket, kiegészítőket és más IT újdonságokat. Hazánkban több mint 3 millió gamer játszik nap mint nap. Debrecen, Szeged és Budapest után a Balatonhoz érkezett a Play It Show, hazánk legnagyobb videójáték rendezvénye. A kis szilárd sportcsarnok zsúfolásig megtelt játékkedvelőkkel. VR szemüveggel, ezekkel az érzékelőkkel tudtam ütögetni, ilyen fénykardok voltak, és azokkal kellett ütögetni a jó irányban azokat a kockákat, a pirossal a piros kockákat, a kékkel a kékeket. Közel 200 féle videójáték közül válogathattak az érdeklődők, amelyeket természetesen ki is próbálhattak. Ilyen lövöldözőseket, meg ilyen autós játékokat. Nem csak a gyerekek, a nagyszülők is kipróbálták a legújabb játékokat. Manyika néni Orosházáról érkezett unokáival Siófokra, a 79 éves asszony nagy Xbox rajongó. A fiatalokkal együtt szoktunk játszani, illetve most már kezdünk játszani. Ők megtanítanak bennünket, mi meg akkor folytatjuk a többi részét neki. És mit szoktak játszani? Mi az, amit már ön mondjuk kipróbált? Hát én már kipróbáltam az autóvezetést, a boringot,
a teniszedést. A gémerek sorban álltak, hogy kipróbálhassanak egy-egy újdonságot. Ennél a pavilonnál a legkisebbeket várták. Nintendo Switch konzolt és a kartonpapírból épített játékokat különleges módon ötvözi egy újfajta játékmóddá. Például lehet építeni kartonpapírból egy zongorát, és utána, ha behelyezzük a konzolt, meg a kontrollereket, akkor működőképes zongorát hozhatunk vele létre. A Play It Show már 7. éve járja az országot, és viszi el a gamer közösségekhez a legújabb videójátékokat, PC és konzol eszközöket, kiegészítőket és más IT újdonságokat. A program pedig ezreket vonz minden alkalommal. Magyarországon olyan 3,5 millióan játszanak napi szinten. Ebben nyilván benne vannak a telefonos játékokkal játszók is, tehát nem elsősorban a hardcore gamerekre kell gondolni ebben, hanem a napi szinten akár mobiltelefonnal, tablettel játszókra is. Valóban a gaming nagyon népszerű, főleg azért, mert egyre több platformon elérhető. Nem csak játékosokban bővelkedik hazánk, hanem fejlesztőkben is. A magyar programozók európai vonalába tartoznak. Több mint 26 órán át folyamatos programokkal készülnek Szigetváron augusztus 24-én. Ez az 1566 perc kegyeleti és kulturális Zrínyi maraton. Az eseményen többek között koncertek, fáklyás felvonulás és hagyományőrző bemutatók várják az érdeklődőket. A rendezvény célja, hogy ápolják a Zrínyi kultuszt. Gitárszóval fogadták a sajtó képviselőit a megyeházán. Csütörtök délelőtt egy szigetvári programról tájékoztatták a megjelenteket. Ez az 1566 perc kegyeleti és kulturális Zrínyi maraton. Az eseményen Madaras Zoltán elmondta, mint szigetvári és mint a Baranya megyei közgyűlés elnöke kötelességének érzi, hogy támogassa a rendezvényt. Ahogy elmondtam a sajtótájékoztatón is, a történelem ismétli önmagát. Most is ugyanazok a problémáink vannak, mint 450 évvel ezelőtt. Határvédelem az, ami nekünk Dél-Magyarországon, Dél-Baranyában folyamatosan egy kihívást és egy problémát jelent. Erre nem csak emlékeznünk kell, erre emlékeztetnünk kell a magyarokat és egész Európát is. A programok augusztus 24-én pénteken kezdődnek, és egészen 26 órán és 6 percen át tartanak majd. Erről Deichler András, a szigetvári Zrínyi Miklós fúvózenekar karnagya számolt be. Az ünnepélyes megnyitó után hangversenyen, múzeumlátogatáson, éjjel pedig fáklyás felvonuláson, szentmisén, illetve vírasztáson vehetnek részt a látogatók. Szombat reggel a fúvózenekar reggeli ébresztő zenéjét hallhatják a város különböző pontjain. És egy különleges eseményt is kiemelnék, szombaton reggel 8 órakor a Dzsámiban, ami úgy gondoljuk a legautentikusabb helyszín, a Zrínyi Miklós, a költő Zrínyi Miklós Szigeti Veszedelem című művének a teljes felolvasása történik, szigetvári általános és középiskolások előadásában, és a tanáraik is közvetlenül fognak természetesen működni. Ezek mellett hagyományőrző bemutatók és további koncertek szerepelnek a programlistán. Az idén első alkalommal megszervezett 1566 perc maraton célja, hogy ápolják a Zrínyi kultuszt, illetve hogy a szigetváriak minél inkább magukénak érezzék az akkoriban a városért harcoló hősöket. És végül nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. A forróság áldozatai, a szívbetegeket különösen megviseli a meleg. Hamarosan kezdődik az iskola, Pakson számos módon segítik a rászorulókat. Börtön vár rá, úgy megverte édesanyját egy tornai férfi, hogy ki kellett venni a lépét. Munkaerőhiány, kevés a dolgozó, ezért könnyít a kormány a nyugdíjasok foglalkoztatásán. Szombaton megérkezik a sokak által várt hideg front, a nap első felében füllett, szeles idő várható, majd megérkeznek a viharok, vasárnap változékony idő ígérkezik záporokkal, és jelentősen visszaesik a hőmérséklet. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb hétfő este jelentkezünk, addig is keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami mások figyelmét is felkeltheti, akkor készítsenek fotót vagy videót, és küldjék el a képernyőn látható elérhetőségek valamelyikére. Viszontlátásra!